Megvan az első tantávő sügér. Jó erőteljes kapása volt neki. Ja, megvan itt a második jelentkező. Fú, de szép! Ezt nézzétek, milyen gyönyörű sügér. Azt a mindenit. Én mindig örülök a sügérnek, mert ugye mondtam már nagyon sokszor, hogy ő a kedvenc, és ilyen gyönyörű tüskés hátulkat mindig nagy élmény fogni. Fú, gyönyörű és nagyon jó kis vehemens rávágása volt. Mindjárt mondok egy pár szót erről a pecáról, meg hogy mi is itt most a sztori. Fú, de gyönyörű sügér. Brutál szép sügér, remélem lesz még több is. Üdvözlök mindenkit, ismét innen a Zagyva partjáról. Ismét parti peca, ismét egy kis UL, és a mai UL-nek a lényege, ismét itt a kis detektor pálcával, ez a kis sárga okosság lesz, amit mostanában nagyon sokszor ugye a fogóssága miatt én előveszek, de sokan még szerintem nem ismertek, vagy nem ismernek, bár eléggé elterjedt csali ez, de egy pár ember kérdezte, hogy is vezetem, meg hogy is kell ezt vezetni, ezt a csalit, meg mire is jó ez. Hát a mire is jó ez, az talán kimondható, hogy relatíve mindenre is, mert ez a kis tanta pont az a csali, ami ténylegesen funkciójában arra az ismérvre tett szert, hogy mindent is lehet vele fogni. Ugye a kis lebegő no action mi voltja véget, és ténylegesen nálam is egy univerzális kis választás, hogyha UL botot ragadok, és UL-ezni támad kedvem, akkor sokszor a kis, ténylegesen kis méretű horgok végére szoktam ezt megtűzni. Most is így tettem, egy 1,5 grammos kis mustad 6-os méretű horog végén van ismét ez a csali. De kezdjük is arra, hogy mi a szituáció és mire is jó ez a csali. Ahogy mondtam is, mindenre, de ezt fejtsük ki, meg hogy inkább az lesz a lényeg, hogy is kell ezt vezetni, vagyis hát én hogy szoktam ezt vezetni adott szituációban. Hogy mire is jó, ugye ez egy féregés lárba, hát úgymond giliszta vagy nadály utánzat, hívjuk így. Ezt már ugye a tiszai görgetős adásban kiveséztem, és volt szó róla, hogy mi is ez. Ugye most itt ez egy kis folyós pergetés, ahol vagyok, és szeretnék még pár halat kicsikarni belőle, és a szitu a kövi. Mondom a szitut, és hogy én itt ezt hogy próbálom megoldani és vezetni ezzel a csalival. Van egy berakódásunk, ahogy itt látszódik is, és a berakódásnál van egy kicsit állósabb vízünk, és túloldalon, meg ha elnéztek oda, ott van egy, hát relatíve egy szűkösödő, de relatíve átfolyás. Itt a szűkösödő átfolyáson szeret megállni a hal, és itt az állós részen szeret megállni a hal. Én úgy tapasztaltam, meg tényleg én így tapasztaltam eddig. Amit mondtam is egy előző adásban, attól kicsit tolja a víz, és ott van a maga a folyás, ott lehet ugye sodortatva így rakosgatni, viszont itt az állós részen pedig megállítva, tényleg kis csukló mozdulatokkal, életre keltve lehet ezt a tantát vezetni. De hogy is néz ki ez a gyakorlatban? Gyakorlatban ez ennyit tesz, hogy itt, ahol van az állósabb víz, itt ténylegesen bedobva, és tényleg figyelve a főzsinort kell ezt a csalit kicsi, apró, ilyen csukló mozdulatokkal így felpöccinteni az ajzatról, és így felpöcögtetve lassan, hát nem azt mondom, hogy bevontatva, de lassan mozgatva kell ezt a lárvát itt ebben a
állósabb részben vezetni, és az állósabb részben így kelti fel, úgymond a halak érdeklődését. Ténylegesen a halak, mert ennél a csalinál én azt mondom, hogy hát nem lehet ugye kipécézni, hogy relatíve mi fog jönni. Na, és itt a kövi jelentkező. És ahogy mondtam is, szerintem egy kis csuka. Úgy is van. Egy kisebb csuka van itt a horog végén. Jó szájszéles. Most nem hoztam szákat így. Ezt meg kell oldani valahogy okosan. Az se baj ugye, ha kiakad, de na, ki is akadt. Ez a jobbik verzió. Kicsit szét is tépázta, de ezt még ugye meg lehet tűzni túloldalon is. És még ez egyszer életre keltető, vagy amit még kiemelek majd mindjárt, mutatom, és mondom, hogy ezt is nem elégszer kihangsúlyozni, hogy ezt ilyen ficegősen kell megtűzni, ilyen maximum a feléig, de inkább az 1/3-áig, hogy ez a, hát úgymond potroh rész tudjon ugye a vízben, ugye csukló mozdulatokkal emelgetve ugye mozogni. És ugye ezt mozgatva, és ugye életre keltve fognak így megjönni a kapások. Mondom, itt ténylegesen azt mondom, hogy bármilyen hal, mert ezt ugye ez egy férget utánoz, és ami eszi ezeket a férgeket, úgymond hát a gilisztát, a hal, az bizony az a hal ezt a tantát is nagyon könnyedén felveszi, fel tudja venni, és ha minden jól megy, horog végre fog kerülni. Pontyot, márnát, csukát, sügeret, domit, mondom relatíve mindent is ki lehet ezzel birizgálni, mert ugye itt nem egy kis halat utánozunk, hanem ténylegesen egy ilyen lárvát, amit ugye én azt mondom, hogy minden hal szerintem szeret fogyasztani, és ugye itt a langóba, meg a visszaforg, hát ez nem is visszaforg, ez inkább ilyen lassú langó, itt ugye ilyen lassú kis ilyen csukló emelésekkel lehet ezt vezetni. Viszont itt a másik opció, ott ahogy mondtam is a videó elején, van egy kis úgymond átfolyás, és az átfolyáson egy kis vízmozgás, ott pedig ténylegesen sodortatva, ilyen kis apró csukló mozdulatokkal fel-fel libbentve. Most ugye annyira nem nagy a folyásunk, még 1 grammos ólom is elég lenne, hogy jobban el tudja sodorni úgymond a sztori, meg a víz, és akkor lassan sodortatva, ugye arrébb rakva, mint a görgetésnél, ahogy elmondtam a Tiszán, ott ugye abban a kicsit jobban mozgó vízben, így arrébb sodorva, ott a mozgó vízben a, hát, bármilyen táplálékot szedegető hal a préda és a célpont, szóval itt egy ilyen kisfolyós zagyvai kétféle szitút tartalmazó víznél én ezt így szoktam vezetni. Megint volt egy, hát azt hittem, hogy kapás, de látjátok, ez akadó. Ugye ez benne van. Kiszedésnél is 2 módszer van. Ugye befogjátok ide a zsinort, ráfogtok egyszer, ha nem jön be, akkor meg jöhet a pedzegetés. Ez úgy néz ki, hogy zsinór, vagy valami nagyobb fa. Na, el is szakadt ugye ez ennek a átka. Ez ennek a finom pecának az átka, ugye vadvízen.
Szerencsére a fluoró megmaradt, és a fluorónál vágtál. Kötök gyors egy 3-0-ás kapcsot, aztán remélem még egy halat tudok mutatni. Horogban, ha már itt úgyis újra kellett tűznöm, horogban ez tök ajánlott. Például én ezt használom most már tényleg 2 éve, ezt az Ultra Point Mustard Micro Jig Headet. Ebből van 0,8, 1,5, 2 és 2,5 grammos is. Az ULS-nél ez tök jó. Tantában meglátjátok 2-es vagy 1,5-es, amit én legtöbbször tényleg ilyen kis finom pecánál használok és alkalmazok. Előző az ugye 2-es volt, amivel jött sügér, és láttátok. És tudja, ha már úgyis beszakadt meg, elszakadt, akkor ugye mondtam is, hogy ezt a 1,5 grammot, amit felraktam, azt kicsit nagyollottam, és itt még egy darab 0,8-as fejet találtam, és ezen a 0,8-as fejen megnézem még itt ezt a 1,5-es tantát. Itt ugye ennek is a lényege sárga a háta, ezt ugye már kicsit nehezebb bedobni, de remélem, hogy lesz itt mindjárt erre is valami jelentkező. És ahogy mondtam is, hogy ugye az sok volt az előző súly, mert ezzel a 0,8-al kicsit talán jobban belekap a víz, és így lehet jobban egy picit sodortatni. Tényleg, mintha egy ilyen úszó táplálék lenne, ugye azt utánozzuk ezzel a halaknak. Egy ilyen kis úszó táplálékot itt a, hát úgymond sodorvonalban hívhatjuk annak is. És akkor így becsapva ezt a pár ragadozót. Meg nem is feltétlen ragadozót, ugye ahogy mondtam, mert ha szerencsém van, akkor bizony keszeget is lehet ezzel csípni. Ugye tavaly vagy tavaly előtt, nem is tudom, a Tisza-tavon volt egy nagyon élmény túlspecám ezekkel a pici csalikkal, ahol ténylegesen a vörös szárnyút, bodorkát, szerintem még küszt is, dévérkeszeget, és mindenféle keszeget sikerült tényleg ezzel a módszerrel valahogy az éveleje tájt fognom, amikor még ugye mindenre tilalom volt, és akkor ugye még előkerültek ennek a tantának az 1 incses változata is, és azzal tényleg tök jó ilyen, hát keszegpergetést lehetett bűvölni. Ott a kunsági szájánál, meg van még erre 1-2 hely meg szitu, ahol ki lehet ezt vitelezni. Ez is az UL pergetésnek tényleg egy elég extra válfaja. Valaki szereti ezt, tényleg valaki nem, és valaki csak a nagyon nagy csalis pergetés híve. Ezt sikerült ugyanoda beakadnom. Na, valaki a nagyon-nagyon nagy csalis pergetés híve, csak nagy csalis csuka, meg stb. Meg balint. Mondom, ez is a pergetésnek egy válfaja. Én szeretem tényleg ezt a UL, nagyon UL pecát én igazán kedvelem. Néha, nem azt mondom, hogy mindig, de néha-néha szeretek én is ilyen kis vizekre kimenni, és tényleg ilyen apróbb, akár apróbb halakra pergetni. Ilyen UL módszerrel. Szóval én ajánlom nektek, hogy próbáljátok ki ezt a pecát is, mert tud ez izgalmas lenni egy finom pálcával, mint például ez a detektor. Jó parabolás akcióval, de jól meg tudják görbíteni. Akár ezek a kisebb halak is, mert ugye ez egy finom peca. Egy jó parabolás akcióval. Egy finom zsinór, egy PE1-es fluoró, kis kapocs, kis horog, és mondom, elég jó kikapcs peca tud lenni ez, szerintem. Na, ha lesz még hal, akkor azokat bevágom.
ha nem, akkor pedig ez a kis ULS szösszenet ennyi volt. Remélem itt a No Action kis csalikhoz tudtam valakinek adni egy kis pluszt, akár hogy vezesse, vagy hogy tűzze meg. Mondom, izgalmas peca ez. Próbáljátok ki, jövő adásban találkozunk. Sziasztok!